Sziasztok! A sötétség fejedelme jelentkezik a fuvarban következő epizódjából. El is fordítom a kamerát, mert ez így használhatatlan, ez a sötét. Több fényt meg nem akarok adni. Szóval sziasztok! Üdvözöllek benneteket a hátralévő életem első napján, ami hazugság, mert amúgy harmadik napról van szó, de az első 2 napon nem akartam nagyon mélységbe belemerülni, mert nekem sem volt sok fogalmam arról, hogy mit kell csináljak. De így most, hogy már tudom, hogy mi a menete ennek a túrának, így szeretnélek benneteket bevezetni. Az Amazonnál kezdtem úgymond dolgozni, hát ez nem igaz, mert a cégünknél vannak részlegek, és eddig ugye a postás részlegnél voltam, most pedig már az Amazonos részleghez kerültem. Kasdorfból, azaz Grazból ugye elindulok hétfőn, hozzávetőlegesen ilyen 5-6 között, ahogy nekem jól esik, ugyanis a fölfele út nincs teljesen kőbevés, hogy hogyan kell megérkezni. Egyedül az a fontos, hogy minden kedden, csütörtökön és szombaton 17 óra 25 perckor én ott legyek a Grabeni Amazon ajtajába, hogy be tudjak oda jelentkezni. És aztán még aznap, most hát bocsánat, nem aznap, de számomra ugye idézőjelben aznap, de valójában ugye a következő nap hajnal 3 óra 55-ig elérjek vissza Kasdorfba. Ez azért nem egy kapkoló idegbeteg munka, főleg úgy, hogy van olyan nap, amikor egyáltalán nem kell vabolni, mint például a mai. Hiszen én tegnap kihoztam a kasdorfi postáról 2 darab teli konténert, amit Grabenba, a Hermesbe kell vinni, de azokat idézőjelben ma én már le sem rakom, hanem ilyen hajnal 1-2 körül, mikor odaérek, akkor kell azokat ledobni magamról a Grabeni Hermesbe, és még ott felvenni 2 darab üreset, amikkel aztán kiállok aludni, hogy holnap, azaz szombaton 17 óra 20-kor lerakjam a 2 üreset, és felvegyek helyette 2 amazonos konténert, amiket leviszek vissza Kasdorfba. Ugye erre azért van szükség, mert az utolsó ismereteim szerint Ausztriában, csak úgy mint Magyarországon, nincsen Amazon. A legközelebbi helyszín, ahol van Amazon, az Németország, viszont a német Amazon szállít Ausztriába is, meg ha jól tudom, Magyarországra is. Tehát ugye nyilván ezeket idézőjelben mi intézzük, mi hozzuk le Németországból az amazonos csomagjaitokat. Van rá esély, hogyha valamit rendeltél az Amazonról az utóbbi időben, akkor azt idézőjelben én viszem neked, hogyha ez Grazon keresztül működik. Bár nem vagyok benne biztos, hogy ne lenne telibe egy olyan járat, ami mondjuk Budapestre megy, ezt nem tudom, csak gondolkozom. De ha Grazban laksz, akkor nagy valószínűséggel én hozom neked az amazonos csomagodat, úgyhogy jó. Tudom, hogy a szélvédő mocskos, ez a folyékony sózás, ez nagyon rossz hatással van itt a szélvédőre. Lehetne napi szinten mosogatni a kamiont, de hát erre nem feltétlenül van kapacitásom. Ami még ma lebeg a szemem előtt, bár 17 óra 30 van, hogy Szatletben be kéne menni a Stumbergerhez, hogy hátul gumit cseréljen nekem. Nem tudom, hogy ebből lesz-e valami, mert őszintén szóval teljesen kiment a fejemből, pedig még hétfőn beszéltünk róla, hogy meg kell csinálni, hát ugye 5 napja volt nálam, az 5 nap az egy örökké valóság. Összes dolgot elfelejtem, amit tudtam egy hét alatt. Sajnos ez nagyon rossz tulajdonságom, hogy olyan feledékeny vagyok, mint egy állat. De majd kiderül, hogy még kellett menni a Stumbergerhez, vagy nem. Minden esetre, ha máskor nem is, akkor majd a Hermesnél jelentkezek nektek, mert az például megint egy nagyon csodálatos helyszín, nagyon szűk, jobbra-hátra kell tolatni, keserves. De majd azért, ahogy tudom, mutatom nektek. Szeretném nagyjából ebbe az egy epizódba belefoglalni mindazt, amit csinálni kell egy ilyen 2 napos túra csoportban végül is, mert ez valójában ugye egy túra, csak 2 nap alatt lehet megcsinálni, és ezt fogom csinálni a hátralévő időszakban 2/1-ben. Egyelőre még csak az A9-en vagyok, ezt ugye már láttátok elégszer.
vissza valami érdekesebb helyszínről, vagy érdekesebb történettel későbbiekbe. Úgy lett, ahogy sejtettem, a gumist lekéstem. A jövő héten szerdán lehet menni majd remélhetőleg hozzá. Úgyhogy most csak a Hermesbe hajtunk. Hát az meg még egy jó pár óra. Szerintem hajnal 1 óra fele érünk oda, most van este 6. Hát egy 7 órának szoktam számolni általában az utat. Odaérek a Hermeshez, ott ledobom a 2 konténert, felveszem a 2 üreset, de ezeket majd mind mutatom. És át fogok sétálni az Amazonba, egyet zuhanyozni még. De az is egy nagyon jó hely, azt is meg akarom mutatni, mert nem tudjátok elképzelni. Az a baj, hogy nem mutattam más helyeket belülről nagyon, mert nem annyira szabad. Nem tudom, hogy az Amazonba szabad-e, de nem mondjátok ezt senkinek, hogy megmutatom, és akkor nem lesz baj. De ez az Amazon belülről, ez annak idején Coyatinben is nagyon komoly volt nekem. Van rendes étkező, minden marha jó. Remélem, hogy be fogok tudni szökni, és meg tudom majd mutatni nektek, de ez még majd a videóban később fog megtörténni. 18 óra 17 perc. Szigorúan lábgázzal, tempomat nélkül kell menni a teljesen havas úton. Lehet akkor megint mondani, hogy hanyattól nyugaton nem takarítják az utat. Körülbelül 10 perce kezdett el esni. Biztos, hogy jönni fognak és lehúzzák. Ráadásul -1 fok van. Ezt letolja, ezt a hótolót, eszrásót és minden a legnagyobb rendbe. 2 órán belül sima aszfaltos, hótalan út lesz. Legalábbis a tapasztalataim szerint. Ami egy kicsit elkeserítő az, hogy nem haladnak. Tehát jó, persze személyautóval azért neccesebb, én ezt tudom. De azért nagyon örülnék, hogyha megpróbálnánk haladni. Általában ebből áll a tél. Személyautókat előző kamionnal. Nem bírunk fölmenni a hegyen, jaj! Ott jön már kifele a hótoló, látjátok jobb oldalt? Már jön is, és éppen tologatja a pihenőt magát. Felelőtlen kapitány pedig előzi végig a személyautókat. De is üdvözlök minden. Ehhez is ilyesmi és ehhez hasonló kommenteket hozzáfűző emberként. Ez pedig Zuben. Vizet forralok és levest fogok zabálni vacsorára. Illegálisan állok itt teljesen. Kilógok picit a vonalból is. Ott lett az új hely. Nem akarok oda átállni, most már itt maradok, de ez így este elég keserves. Megálltam Muraúba, hogy töltök vizet, hát nem kell. Nem, egy illegális helyek sincsenek, tehát így lezárod az egész parkolót, hogyha megállsz, úgyhogy az nem nyerő. Na mindegy, eszek, aztán hajtok tovább. 12-es főút, Németország. Foltokban hatalmas köd van. Előre egy kamionos kolléga 73-mal evez, ami egyébként megfelelő. Köd teljesen megszűnt most, mire ezt a mondatot végigmondtam. Körülbelül 2 órára vagyunk a végcéltól, azt mondanám. Most van 10 óra, most ebben nincs is 10 óra, 3-4-10 van. Egy ilyen éjfélre azért oda kéne érnünk, azt mondom, ami nagyon korai. És akkor majd ott lerakodok. Fókusz, hello, köszi. Szóval majd ott lerakodok. Megpróbálom megmutatni a Hermest belülről. Ha nem is belülről, de az udvart mindenképpen érdekes egy hely. 0 óra 40 perc. Ez itt már a Hermes, tőlem balra, a Retkesüvegyen keresztül látjátok. Tehát ott vannak a hermeses vabok. Ide kéne bejutnom úgy, hogy elsőnek
lesz itt a földön, a tutorial szerint, amit kaptam a kedves kollégáktól, egy vonal a földön, és nekem ott kéne megállni, és már amúgy itt fogok aludni, valószínűleg valamelyik helyen, mert hely az van, ahol lehessen aludni, igenis itt van a vonal a földön, ahol nekem meg kell állni és be kell menni, itt a vonal, és oda kell bemenni abba az épületbe, valahova oda. Mindjárt megnézem, ezt kiszopom és mondom. Na igen, az az ajtó volt ott a kék felirattal fölötte, ott kellett bemenni, ott jött a csávó, a fekete ajtó, amit láttak, ami amúgy nyitva van, ott van a WC, zuhanyzó, ilyenek. Kaptam papírt, és most be kell állnom oda a sorompó mellé, hogy megnézzék a konténereket, amiket hoztam. Aztán majd ott benn kell ezeket leraknom és felvenni helyette két másikat, de ezt meg mindjárt mutatom. Csak most odaállok gyorsan. Tudom, kicsit idegesítő lesz, hogy belelóg a tartó, de így tudom talán legjobban megmutatni. A srác, aki itt átnézte a kocsimat, meg a konténereket, extrémen jó fej volt, mondtam neki, hogy először vagyok itt, segítsen már. És ezt meg is tette, úgyhogy elmagyarázta, hogy mit, hogyan, merre, meddig kell csinálni. A letétele a vabnak, ennek a kettőnek, az itt történik. Pontosan itt, ezek közül valamelyik helyen. Én most ezt választom mondjuk. Így. Itt. Oké. Közben ott jön a Scania vablopós, balra. Tehát ezt most egy kicsit előrébb hozom. Tök jó, mert nincs itt senki, tehát hogy senkit nem zavar, és én sem zavarok senkit a kínlódással. És a vablopós tényleg egy Scania, ha látjátok. Ő vablopózik. Oké. Ide megérkeztem. Ledobom ezt a két vabot, és a fölvétel az meg arra lesz, ahol most az ujjamat látjátok, de ezt most nem akarom izélni. Megnézzétek, hogy a P-Scania-val vablopóznak. Tetszik nektek ez? Én amikor először ezt láttam 2023-ban megdöglettem, hogy ennek mi értelme. És szerintem ebben ágy is van amúgy. Nem vagyok benne biztos, így most már oldalról, de... Scania-val vablopózni. Na mindegy, ja. Lerakom ezt a két hozott vabot. Le is lábaztam. Kijövök alóla, bemegyek a másik alá, és elmegyek zuhanyozni a Amazonba. Amit meg akarok nektek mutatni, és valószínűleg ez lesz a videó címe is, hogy így is lehet zuhanyozni, ráadásul ingyen. Nagyon jó az a hely, de először ezt intézzük el. Jó, és itt van bal oldalt, ami nekem kell. 11-27-es placon vannak. 11-27, ez 11-10, 11-15, akkor itt lesz a sarokba, mutatom nektek közben. 11-27-et, 11-25, akkor ez a 26, és ez lesz gondolom a 27, 14, 35, 27, 29, tehát ez a két vab az enyém itt, és úgy kéne fölvenni, hogy mindössze ennyi helyünk van. Úgyhogy ezt most megpróbálom valahogy megörökíteni nektek, hogy itt szakasz hogy oldod meg. Teljesen el vagyok húzódva, tehát egy picit tudok még balra húzódni, nem sokat. Ez a két vab, amit itt láttok, ők az enyémek. Gondolom még egymásra is vannak tolva, de legalább sorban vannak, tehát nézzétek meg. Teljesen egymásra vannak tolva, de legalább pontosan egymásra is vannak, tehát itt be lehet menni alá egybe, ha sikerül. Hát ez sok sikert. Most húzok egy teljes jobbrát. Hát ez tényleg izgalmas lesz, de talán megoldható. Izgi. Izgi, gyerekek, izgi. Ha valahogy be kell alá tenni, nincs most, ne? Egyel odébb. Túl talán akarok. hogy mi lenne, ha... Így. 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 Ha
itt egy kört. Így. És megpróbálnám még egyszer ebből a szögből is. Igaz azért nem jó, mert ugye akkor így meg izét kell, így meg jobbra-hátrát kéne. De fókusz. De ugye ott van egy luk, azt ne felejtsük el. Itt. Ide be lehet egy kicsit menni, és akkor így be tudjuk talán játszani. Oké, itt már nem megyünk neki. Csak ugye ez jobbra-hátra van, az a gond. Az a nagyon nagy gond. Gyerekek, ez játékos, de meglátjuk. Tükörben nem tudom így megmondani, hogy most ez így jó-e nekem, úgyhogy kiszállok veletek, megnézzük. Aha, jó lesz. Ha valahogy jó lesz, akkor ez így jó lesz. Csak ugye szar, mert nem tudom annyira mutatni, hogy mit csinálunk, de igyekszek azért, majd mindjárt. Hát ez annyira mégsem lesz jó, baszki. És csak. Hát nem adja vissza, nagyon, de... Keserves. Keserves. Szerintem ebben egy 5-8 perc munkája van, de... Be fog ez menni alá. Csak rá kell egyszer igazítsak szerintem, mert kicsit ferde vagyok. Na várjunk, csak van itt egy nagyon fontos dolog, amivel nem számoltam, mégpedig az, hogy nem lehet eléggé hátra jönni, mert kibaszol ezt az egészet. Valaki már látjátok ki is baszta. Még lehet, hogy ennek pont be lehet jönni eléggé alá, fene tudja. De ugye át kell tolni alatt teljesen, mert nincsen meghagyva a hely. Ezt hogy veszik fel például, azt nem tudom fölfogni, nézem mennyi hely van itt. Ennyi. Ez tök jó színvonal, látjátok? Ja, úgyhogy gyertek, nézzétek már nekem, hogy meddig jöhetek. Eddig jöhettem, megnézitek, centivel se tovább, de hát nagyon lassan jöttem. És jön az a rész, hogy fölemelem a... Na mondom, mi lesz. Tehát, ugye erre a lukra kéne tenni, de én most csak az Amazonig megyek, ami egy udvarra, tehát ott van az Amazon. Tehát én most felrakom a körmöket, és ide kimegyek aludni a parkolóba, ahol itt állnak a többiek. Úgyhogy erre veszem föl, erre a lukra, amire nem szabad, mert ugye egy hosszabb lennék, de tök mindegy, még nem kell igazgatni. És akkor könnyebben föl tudom menni a bótra, és már itt sem tudok lenni. Nagyon jó. Nos kérem, a gépesre felvettem, ahogy látjátok, a pótja neki van tolva teljesen a szalagkorlátnak, és olyat szoktam trükközni, a kerék közepe, ahol van, ott a kesztyű, lemértem így a kezemmel, úgymond, tehát két kézzel a távolságot, amit mennem kell, és ha minden igaz, akkor hogyha fontosan annyit megyek, mint ahol a kesztyű van, akkor jónak kell lennie a távnak, nézzük meg.
van közben a bátyja. Még jó, hogy nem eddig rakta oda, ahova én az előbb beraktam. Látjátok, most tölti fel ezt a helyet. Nem akarom nagyon jól levideózni, de most tölti fel azt a helyet, ahol az előbb baszagadtam. Úgyhogy nagyon jó. Na nézzük ezt a kesztyűs trükköt. Az bőven nem lett jó, tehát nagyon elmértem, látjátok, úgyhogy még egy jó 2 kesztyűnyi kell előre. Na ez már ment szemre, látjátok? Megnézem milyen kárt tapasztalom a polkocsin, de gondolom semmit, hiszen egyel mentem. Sehol semmi, itt egy kicsi sár lett rajta, aztán ennyi. Jó van. Akkor ezt még már föl lehet menni. Ezt fölkermezek, fölveszem, láttatok ilyet eleget a csatornán, nem számít. Gyerekek! A jelen munka vége. Németországban vagyok. Pihenőm is megkezdődött. Kulcs kijön. És van nekem egy ilyenem. Ja. Az órám maradhat. A kályhát benyomtam. Fürdős batyú. Ez az. Itt a parkoló, itt vettem fel a lavot az előtt, pont itt, ahol a komolyan. És ott az Amazon. Itt ezt a mezőt kell megsétálni gyalogosan, de még kuka is van hozzá amúgy, tehát hogy elképzelhető, hogy ez nem mondom, hogy direkt van így, de a kollégák biztos, hogy rendesen kitaposták ezt a kis utat. Nézzétek csak! Nem is cupákos, meg van fagyva jól a föld, arra fele kell sétálni, és ott messze-messze azon a hídon fogunk besétálni. Ez a sárga épületig kell csak menni, ez nem egy nagy szám. Hi, I'm a truck driver. I would like to take a shower, please. Thank you so much. Van rendes megnyitható csap, levehető akasztók, ha akarom ennek használni. Geci a falon, pad. Kozmos Patrik, elkezdem. Juhú, a pihenőből lement 41 perc, azóta mióta kivettem ugye a kulcsot. Elsétáltam zuhanyozni, visszajöttem. Most van 2 óra 19 perc, 17:25 a kiállás. Az barátok között is 15 óra, még mostantól, úgyhogy már fürödtem. Ezt meg ne tudják máshol, azért ide akarnak jönni dolgozni. Nyugodva térek, srácok, és mutatni fogom holnap az Amazont. Jó reggelt, ez pedig már a 17 óra 22-kor kezdődő következő munkanapnak az eleje. Most hajtok a kapu felé, ahol be kell jelentkeznem, ezzel a kis papírcettivel, amit én írtam a kis kezemmel. Ezzel oda sétálok egy ablakhoz, és ott megmondják, hogy mindjárt mehetek is befele az Amazonba, ami itt van tőlem jobbra, mutatom. Itt kell dobni egy jobbost,
Meg kellett mutatnom az üres konténereket, belenézett a csávó, bejelentkeztem, amit láttátok, és 10-el lehet itt menni bent. Van itt ilyen nagyon boldog tábla, hogy én 10-el megyek. Kurva boldog egy tábla. Várni fog engem itt egy emberke, vagy nem. Várok rá 1 percet kb. Ha nem jön elő, akkor csak simán lerakom a mapjaimat magamtól ide jobb oldalra. És elméletileg az egyik szerintem már kész lesz, bár ugye nem lehet tudni, hogy itt most 1 van vagy 2, ő fogja megmondani. Aki itt elméletileg vár rám, legalábbis a múltkor így volt. Hi, only one? Oké. 17 óra 50 van, szétakasztottam a másik vabot, ami a gépesen volt, ide tettem magam mellé. Szóval ezt a vabot én raktam ide magam mellé. Várom, hogy elvigyék, a helyére betegyék az egy telimet, felvegyem, összeakasszak és már lehet is menni. Elkezdtem kivenni a pihenőt, nyomok egy állófűtést, lehet, hogy melegítek magamnak kaját, ez a hari terv. Könnyű. Az pedig már az enyém ott, amit hozod öcskös. Helyben is vagyunk, a Müncheni Ring teljesen be van havazva. Alapvetően is döglött a Müncheni Ring teljesen, de most még így, hogy hó is van rajta, 30-al megyünk. Még 29 km-mire le tudok kanyarodni a 94-esre, tehát azért ez lehet, hogy 1 óra lesz, nem tudjuk, hogy az Müncheni Ring mennyi időt fog igénybe venni, minden esetre haladunk valahogy. Ez van. Nem tudom, hogy miért menjünk 30, az is lehet, hogy megy el a hótoló, mert látszólag mindenki fékez, ahogy látjátok, tehát a bal oldali sáv sem megy, a jobb oldali sem, szóval arra gyanakszok, hogy itt duplán tolják a havat, de jó messze tolhatják, mert azóta megint havas itt. Hát mindegy, ez jutott. Tudom, hogy jobb dolgot is el tudunk képzelni azért egy szombat este 7 órára, mint az, hogy a Müncheni Ringen mennyi kamionnal 30-al, de nekem most ez dobta a géphez, fizetnek, ezt kell csinálni. Zubennál értem át a határon, és Marienkirchenben álltam meg. Főzök magamnak megint csak egy levest. Hát a hóhelyzet az elkeserítő, szerintem tényleg soha nem fogok hazaérni, ha minden úgy megy tovább, ahogy eddig. És szakaratlanul esik a hó. Úgyhogy ez csak rosszabb lesz. Szerintem minden esetre haza kell menni, nincs mese. Minden áron. Pirnin-Prieli pihenőben vagyok. Ezek olyan hó van, mint egy állat, nézd meg. Tehát itt ekkora hó esett, és azért álltam meg. Van az ablaktörlő, ez halálra van dögölve, tehát nem lehet kilátni. Sehogy. Úgyhogy egész nagy jéggecit le kéne szedni róla. Mert ráolvasztja a szélvédőfűtés szerintem, vagy nem tudom mi igazából, de most így megpróbálom leszeregetni, hogy átmenetileg használható legyen, mert ez katasztrófa. Mindezt vasárnap hajnalban csinálod, azért az elszomorít, de mi más tehetnék, ugye? Na, talán így jó lesz. Az előző tördelés is működött amúgy, amit Pirnin-Prielben csináltam, de ami igazán jól működik, az az alagút. Jelenleg 6 fok van a Gráci nagy alagútba, amitől leolvadt minden, aminek le kellett olvadnia, mert ugye ez egy 10 km-es cső, úgyhogy ez most tök jól működött, és végre működik megint az ablaktörlő, mert ugye nyilván azóta 5-ször rászáradt, vagy ráfagyott. Srácok, full kiment a fejemből, hogy nekem a videónak egy véget kéne vetni. Az lett, hogy bementem a postára, ahol hajnali, mennyi az idő? 3 óra, tehát hajnali 2-kor volt ott egy ember a portán, aki mondta, hogy mi a helyzet, mondtam, hogy mi a helyzet. Akkor az lett, hogy leraktam az egy teli vabot, ugye, amit az Amazontól hoztunk. Szélragasztottam, ugye úgy raktam le, hogy szélragasztottam, leraktam a vabot, felvettem azt helyett a teli helyett egy üreset, összeakasztottam és kijöttem. Leraktam az autót, zúzok éppen haza. De valaki sokkal jobban zúz haza, mint én.
Ausztriában nem nagyon szoktam őrülten gyorshajtókat látni, gondolom ő is magyar vagy valami keleti pályás. Srácok, nagyon szépen köszönöm a figyelmeteket ebbe az extra hosszú videóba. Ha lesz valami érdekes még, amiről beszámolnék egy új epizódban, azt mindenképpen megteszem, de mostantól egész unalmas napok várnak rám, úgy hiszem ezzel a túrával. Sziasztok, srácok!